Szekrények ajtóbetétanyagaként és tolóajtókba már bizonyított, de ágyak mellé falvédőként, előszobákba, lépcsőfeljárókba, közlekedő folyosókra is nagyon jó megoldás a bambuszfalvédő. Nagy kopásállóságú, tartós, könnyen tisztítható. Vékony, és ezért nem veszel nagy teret. Könnyen felragasztható, mint a tapéta, és ami a leglényegesebb, nagyon dekoratív. Felragasztása kevésbé ismert. Most elejétől végéig bemutatjuk filmünkben ezt. Nézzük, milyen a kínálat. Jelenleg 21 fajta bambuszrolót tartunk készleten. Ezek 120 és 180 cm széles tekercsekben vannak. Sokféle színben, pálcaszélességgel, lakkozással megvásárolhatóak tőlünk ezek az alapanyagok. Amennyiben érdeklik a részletek, látogasson el honlapunkra. Ha az ott látható fotók és leírások alapján sikerült találnia olyat, mely megnyeri tetszését, jelezze felénk, és mi elküldjük önnek a kiválasztott 4-5 fajtát. Ezeket a 10x10 cm-es mintákat teljesen díjmentesen postázzuk önnek. Most egy zöld, teljesen természetes felületű bambuszrólóra esett a választás. Ezt fogjuk felragasztani. Távolítsuk el a felületről az esetlegesen kiálló szemcséket, melyek megakadályozzák a jó tapadást. Porszívózzuk le a falat. Előkészületként vágjunk kb. 10 cm hosszú, 1-2 cm széles falécecskéket, lehetőleg bükkből, vagy olyan anyagból, mely nem hajlamos a repedésre. Üssünk bele 1 mm-es átmérőjű szeget, de csak annyira, hogy a másik oldalán ne jöjjön ki. A felület felmérése után vágjuk le a szükséges mennyiséget. Rakjuk végső helyére az anyagot, és ceruzával rajzoljuk be, meddig is kell majd kennünk a ragasztót. 2-3 négyzetméternél többet ne is próbáljunk meg egyszerre felragasztani, mert nem szokott sikerülni. Ez esetben vágjuk több kisebb darabra. Az anyag tökéletesen oldható, utólag nem látszódik meg, hogy mekkora darabokban ragasztottuk fel. Esetünkben, mivel a fal nedvszívó, ezért vizes bázisú polimer emulziós építőipari ragasztót használunk. Hígítsuk fel vízzel 5-10%-ban a ragasztót. Akkor jó, ha az ecsetről nem folyik le könnyen az anyag, de azért a falra felkenhető. Az sem jó, ha túl sűrű a ragasztó, mert a fal mindenképpen beszívja a nedvesség egy részét. A fehér színű faipari express ragasztó is tökéletesen megteszi, mellyel a facsapolásokat ragasztják. Csak ez drágább. A nehéz textiltapéták ragasztására használt metilán tapétaragasztó is alkalmazható. Kenjük be a falat. Igyekezzünk a munkával, vagy ha lehet ketten kenjük, mert a ragasztó a falon 5-10 perc alatt beszárad. Ha csempére vagy egyéb nem nedvszívó felületre kell ragasztanunk, akkor használjunk kontaktragasztót, például Palmatex. Ez esetben mindkét felületet be kell kennünk, és néhány percig szellőztetni, majd egy határozott mozdulattal felhelyezni. Ezt utána már nem tudjuk korrigálni, ha rosszul tettük fel. A felragasztandó anyag hátulját nem kell bekenni. Ott elég, ha a széleket kissé beragasztózzuk. A felragasztást 2 embernek kell végeznie. Ne helyezzük fel egy lépésben az anyagot a falra. Kezdjük el a sarokból, és nyomjuk oda. A másik végét tartsuk el a faltól. Ahol felhelyeztük a falra, ott száraz, tiszta ruhával, több erős simítással fixáljuk. Fokozatosan haladjunk a sarokból a másik irányba. Ha a ragasztó megfelelő sűrűségű volt, akkor a bambuszlambéria szépen fent marad a falon. Ha nem teljesen jó helyen van, akkor csúsztassuk arrébb. Ez normális esetben körülbelül 5 percig teheti meg. Amennyiben az anyag nem akar fent maradni szépen a falon, akkor az valószínűleg azt jelenti, hogy túl híg volt a ragasztó, vagy lassan haladtunk, és a fal közben elszívta a nedvesség jelentős részét. Ekkor sincs semmi baj. Vegyük gyorsan le az anyagot a falról, és kenjük újra azt.
Ha valahol túl sok ragasztó került a falra, és a pálcák között előbukkan, ne essünk kétségbe. Egy vizes ruhával tisztítsuk le. Ez nem fog látszódni a későbbiekben, mert a ragasztó a száradás után átlátszóvá válik. Mivel a bambusznak szemben a papírtapétával tartása van, ezért ahol görbe a fal, ott az anyag eláll tőle. Ezeken a helyeken arra az egy napra, amíg megköt a ragasztó, ideiglenesen rögzíteni kell a bambusztapétát a falhoz. Ehhez az előre legyártott fadarabokat használjuk, melyekbe a szögeket előre bevertük. Ha megfelelően nagy felületet ragasztunk fel, akkor szükségszerűen utunkba fog kerülni konnektor vagy villanykapcsoló. Mérjük le a konnektor közepéig, mekkora anyagra van szükségünk, és azt vágjuk le. Rajzoljuk be a konnektor pontos helyét. Vágjuk be kis fűrésszel, lehetőleg lombfűrésszel a berajzolás mentén az anyagot. Az egész bordákat a bevágásoknál hajtsuk hátra, és tapétavágókéssel vágjuk le. Ahol nem egész bordát kell levágnunk, ott a jelölésnél gyengítsük el a bambusztapétát. Törjük hátra a kigyengített anyagot, és vágjuk le azt is. A pontos méretre kivágott bambusztapétát ragasszuk fel, és helyezzük vissza a konnektorfedőt. Lényeges, hogy a konnektorház megbontása előtt áramtalanítsuk azt. A ragasztó megszáradása után óvatosan vegyük ki az ideiglenes rögzítőszögeket. Mivel a falvédő vastagsága csak 2 mm, ezért felhasználható egyéb igénybe vett felületek védelmére is, mint például villanykapcsolók környéke. Reméljük, hogy hasznosítani tudja az itt látottakat. Köszönjük figyelmét!